Szent Mise keretében ünnepelték a Szent István Rádió fennállásának 14., valamint a Szent István Televízió indulásának 3. évfordulóját november 11-én az Egri Bazilikában. A munkatársak mellett hallgatók, segítők, partnerek is megjelentek az eseményen. A főcelebráns Palánki Ferenc segédpüspök szentbeszédében többek között hangsúlyozta, 14 éve nagy kincset kaptunk a rádióval, hogy a jó hírt, az evangéliumot továbbítsuk az emberek felé. Az éteren keresztül bár nehéznek tűnhet ez a feladat, de hinnünk kell, hogy sokakat szíven talál az üzenet. Kérjük Isten áldását, valamint Szent István király és Szent Márton püspök közbenjárását, hogy a rádió és a televízió alkalmas eszközei legyenek az örömhír továbbadásának, zárta szavait Palánki püspök. A záróáldást megelőzően Szarvas István, a Szent István Rádió és Televízió igazgatója megköszönte a munkatársak, támogatók odaadó munkáját. A rádión és a televízión keresztül eljutunk olyan emberekhez, akik egyébként távolabb vannak az egyháztól. Eljutunk olyan emberekhez, akik templomba járnak, de szeretnének többet tudni a világról, informálódni az egyházi életről. 14 évvel ezelőtt ezt a lehetőséget ismerték föl, és indították el elődeim a Szent István Rádiónak a létét, működését. Most, amikor 14 év után visszatekintek ezekre az évekre, lassan másfél évtizedre, akkor leginkább azt tudnám kiemelni, hogy elfogadottá vált ez a rádió. Induláskor többekben kétség volt, hogy egyáltalán hazánkban lesz-e fogadó készség egyházi rádióra. És aztán rövid időn belül bebizonyosodott, hogy igen, nagyon sokan hallgatják, nagyon sokan keresik, és 14 év alatt megpróbáljuk a műsorkészítésben, különféle tartalmaknak az elkészítésében azt előtérbe helyezni, hogy a keresztény értékrend ezeken keresztül is megtapasztalható legyen. Nem biztos, hogy mindig sikerül ez nagyon permanensen és láthatóan tenni, de az arab szándék az ott van a küldetésünkben. Azzal, hogy önálló katolikus rádióként, majd aztán televízióként működik ez a két intézmény, mondhatnánk együtt, ez azt is jelenti, hogy az egyik támaszkodik a másikra, mind technikai értelemben, mind pedig témák, tartalmak tekintetében. És a televízió jelenlétével egy új kaput nyitottunk a rádió mellé, hiszen nagyon sokan abból a korosztályból, akik az internetről tájékozódnak, hamarabb is könnyebben megtalálják azokat a katolikus tartalmakat, amelyek egyházmegyénkből származnak, egyházmegyei programok, események, de ezeken túl is olyan műsorokkal, amelyekben elmélkedések jelennek meg, vagy kávéházi beszélgetés. Ezek mind-mind jelzik azt, hogy tudunk mit adni a világnak. Szent Márton ünnepén ünnepeltük meg a rádió és a televízió évfordulóját, és Szent Márton volt az, aki a köppenyét megosztotta egy hajléktalannal, mai szóval hajléktalannal, de a köpenyének nem csak a felét adta, hanem az egészet, az ráeső részt adta, mert ami nem esett rá, az a katonaságé volt. Így a munkatársaink is 14 év alatt törekedtek arra, és törekednek arra, mind a rádióban, mind a tévében, hogy önmagukat, egészet tudjanak adni. A Szent Mise után közös kocintásra, ünnepi vacsorára került sor.